A Magyar Újságíró Szövetségben most került átadásra a filmkritikusok díja. A beszélgető partnereim mindketten díjat kaptak. Ez az egyedüli film, azt hiszem, majd utána kell még néznem, amelyik 2 díjat kapott. A díjazottak mindketten az Elfogy a levegő című filmben vannak. Itt most beszélgető partnerem Moldovai Katalin rendező, és Kasznahorkai Ágnes, aki a filmnek a főszereplője. Katalin, hogy jutott arra a gondolatra, hogy egy Romániában lévő eseményt magyar filmként dolgozzon? Én Romániában nőttem fel, és minden nap olvasom a román-magyar sajtót is, és ezzel a történettel a Transztelexen találkoztam, és azt éreztem, hogy ennek a történetnek így vannak olyan mélyebb rétegei, amivel érdemes minden foglalkozni, és így nagyon megdöbbentett ez az eset tulajdonképpen, ami még 2017-ben történt Romániában, Adel Astannal. Mit gondol Ágnes? Ez az esemény megtörténhetett volna Magyarországon is? Megtörténhetett volna. Ezt onnan is lehet tudni tulajdonképpen, hogy volt egy közönségtalálkozónk, talán Győrben, amikor egy pedagógus, egy tanárnő megnézte a filmet, utána ott maradt a beszélgetésen, és azt mondta, hogy ő már egy éve nem ajánlja ezt a filmet, azért, mert fél. És hogyha valaki már önmagától erre így gondol, akkor ez nyilván magában hordozza a rendszernek azt a fajta fenyegetettségét, hogy ha ezt valaki mégiscsak tovább ajánlgatja, és ez kiderül, és porondra kerül, akkor több mint valószínű, hogy így végződött volna az eset is. Képzelj el, Katalin, hogy én először, mikor megnéztem ezt a filmet, még nem tudtam, hogy ez az esemény Romániában játszódott, mert ugye végig magyarul beszélnek, úgyhogy szeretnék Ágneshez csatlakozni, mert az az érzésem volt, hogy ez Magyarországon történt. De valakivel találkoztam, és azt mondta nekem, hogy igenis, ez nem Magyarországon, hanem Romániában történt. Arra lennék kíváncsi, hogy milyen szempontok szerint választotta ki Ágnest ennek a filmnek a főszereplőt. Nagyon sokáig kerestük a főszereplőt, és már nagyon-nagyon kétségbe voltunk esve a forgatás előtt, hogy ez így nem lesz meg, és Ágnessel az utcán találkoztam, véletlenül, és akkor azt éreztem, hogy ebben így lehet valami. Bejött ő is, behívtuk a castingre, és így alakult Ágnessel a mi találkozásunk. Ágnes, azt mondja nekem, hogy teljes mértékben egyetért a tanárnő viselkedésével? Teljes mértékben egyetértek a tanárnő viselkedésével. És mert a filmben tényleg szerintem mindenkivel elhitette, hogy igen. hogy valóban ez így történik. Igen. Na most, tehát nekem megmondom őszintén, hogy ezzel fenntartásaim vannak, hogy ezt a filmet megnézette. Éppen azért, mert ugye olyan 2 híres költőről szól, akik egymást szeretik, és nem hölgyeket. Magában nem okozott ez problémát, hogy bár a filmben, én emlékszem, mikor elmondta azt, hogy nem baj az, hogyha ezzel a dologgal minél hamarabb találkoznak. Tehát ön szerint már 17-18 éves gyerekeknek ezzel kell, hogy találkoznak. Nem azt mondom, hogy kell vele találkozni, de azt gondolom, hogy lehet vele találkozniuk. Tehát, hogy sőt, tovább megyek, egy 17-18 éves fiatal ma már olyan érett, hogy hát ők már nagyon aktív szerelméletet élnek, és ilyenkor már simán kialakulhat bennük az,
esetleg esetleg a saját neméhez vonzódik. De ezt szeretném hangsúlyozni, hogy semmiféle módon nem attól függ, hogy mondjuk megnézett egy ilyen filmet, vagy elolvasott egy ilyen könyvet, vagy nem. Önnek is ugyanez a véleménye? Igen, ebben az is teljes mértékben egyetért. Teljes mértékben egyetért. És a film bemutatása után nem érte magát olyan vád, hogy ezáltal rossz irányba tereli ezeket a gyerekeket? Eddig nem volt ilyen? Nem volt ilyen probléma. Értem. Azt szeretném kérdezni, hogy amikor végső soron ennek a képviselőnek, ugye ez valószínűleg egy parlamenti képviselő, aki miatt elveszti a tanárnő az állását, és utána kénytelen otthagyni a gimnáziumot, és megy az országúton, a kocsijával. Most, ha Ágnes lett volna a tanárnő helyébe, akkor, és nem a Katalin lett volna a rendezője, akkor mit választott volna? Tehát azt választotta volna, hogy kimegy a Németországba lévő barátjához, és férjez megy hozzá, vagy pedig öngyilkos lesz. Semmi esetre sem lennék öngyilkos. De az, hogy most az én életemben egy fiktív németországi baráthoz kimenni, nekem inkább ez a jelenet különben arról szól, egy harmadik vélemény, ha megengedi, hogy van úgy, hogy az ember egy annyira nehéz helyzetben van, és annyira lenullázódik minden az, amiről eddig szólt az élete, hogy aki mondjuk szeret vezetni, meg sokat vezet, az lehet, hogy ismeri ezt az érzést, hogy az ember egyszerűen csak beül az autóba, és elindul, és azt se tudja, hogy hova. Hanem egyszerűen csak rálép a gázra, és azt érzi, hogy ahol majd ki fog szállni, vagy ahol majd ki fog vagy szállni, akkor egy másik fázisába lép az életének lényegében. Tehát ez egyfajta megtisztulás, hogy tetszik, vagy egyfajta, hogy lerakom azt, ami most túl vagyok, és szeretnék valami újnak a szemébe nézni. És ön szerint mit választanak? Én mindenképp szerettem volna egy pozitív véget ennek a filmnek, mert úgy gondoltam, hogy a remény az nem halhat meg, ezért nyitja ki a szemét a végén, és bennem az volt, hogy elindul valami fele. Tehát nem a barátjához? Nem feltétlenül a barátjához. Lehet, hogy ott köt ki a végén, de hogy most per pillanat még nem tudja, hogy ott fog-e kikötni a barátjánál, az biztos. Tehát, hogy ahogy Ágnes fogalmazott, hogy az ilyen helyzetekben, amikor ennyire lenullázódik az ember, akkor már az is nagy dolog, hogyha el tud indulni valamerre. Még lehet, hogy nem tudja, hogy mi a végcél, de valamerre el kell indulni. Utolsó kérdésem, mit jelent mindkettőjüknek ez a díj, és mi a következő film, amivel foglalkozni fognak? Nagyon meglepődtem, és nagyon sokat jelent nekem ez a díj. A következő film, amivel foglalkozni fogok, az szintén Romániával fog játszódni, egy fürdőtelepi történet lesz. Köszönöm szépen, és gratulálok önnek a filmhez, és Ágnes. Hát engem is nagyon-nagyon megtisztel ez a díj, és szerintem ennek a jelentőségét majd csak utólag fogom tudni igazán fölmérni, de mondjuk elnézve azt a listát, hogy kik kapták meg az elmúlt 62 évben, nem is nagyon tudom ezt valóságként tekinteni, és jövőbeli terveim meg az, hogy remélem, hogy fogok tudni még dolgozni valakivel. Igen. Nagyon szépen köszönöm, önnek is gratulálok. Köszönöm szépen. Köszönöm mindkettőt. Köszönjük szépen.